Sziasztok, köszöntök mindenkit nagy szeretettel, ma 2020. március 11 van. Németországi vírusjelentés következik, koronavírus természetesen miről másról van szó, vagy lenne szó, hát nyilván csak erről lehet mostanság. Amit tudunk, 1296 fő betegedett meg eddig Németországban, 2 fő hunyt el sajnos, 2 idősebb, úgyhogy gyakorlatilag most a statisztikája nagyjából így néz ki ennek az egésznek. Ami biztos, hogy elnézést, Baden-Württembergben 237 fő a beteg, Bayernben 314, ez azért is talán érdekesebb, mert itt ugye viszonylag elég sok magyar él. Viszont Észak-Rajna-Vesztfáliában, tehát még hozzánk képest is északra, viszont ott már 400 fölött van a megbetegedések száma. Tehát ott nagyon komolyan elindult az egész. Gondolkoztam is, hogy mitől, és aztán kisfiammal éppen nézegettük a térképet, hát rájöttünk, hogy hát egy jó néhány nagyváros van ott azért, szóval a repülőtérrel mindenet okkal vonulva. Tehát nyilván azért ott elképzelhető, hogy a gócpont ilyen szempontból gyakorlatilag ott alakult ki. Ami biztos, hogy most mondták, mert nyilatkoztak éppen a minisztériumból is, hát igazából borús képet festettek, de mégsem olyat, mint amit otthon most éppen a magyar miniszterelnöktől hallottam éppen ma. De abban most nem mennék be. Itt azt mondta az illetékes, hogy a lakosság 60-70%-át érintheti ez a betegség alapvetően. Tehát itt még Németország azt mondja, hogy nagyon az elején jár ennek a történetnek. Tehát most még azért is nincsenek olyan nagy mértékű halálozási arányok, mert például a németek azok ilyen szempontból, hogyha valaki be is kerül gyakorlatilag ugye a kórházba, mert már beteg, akkor ott is szigorúan elkülönítik. Tehát más krónikus betegekkel, más betegekkel egyáltalán nem engedik, hogy egy helyen legyen. Így nyilván elvileg a koronavírusos beteg önálló mi voltában tudott beteg lenni. És nem fertőződik át. Most hallottam például, hogy Olaszországban ez óriási probléma volt, hogy ott valószínű, hát ezt egy kicsit lazán kezelték, és onnantól kezdve indult el a pokol tulajdonképpen. Ezt nyugodtan fogalmazhatjuk, mert egész országot karanténba zárni azért az nem semmi dolog. Tehát lényegében azt tudjuk még róla, hogy itt eléggé hát fölkészültek erre. Hát nyilván a SARS vírusnál is már voltak azért problémáik, meg ugye itt azért elég fontos dolog az, hogy az egészségügynek a technikai állománya is megvan azért. Nyilván nagy és gazdaságilag erős ország lévén. Amit tudjuk, hogy bezártak iskolákat a környékünkben is. Ahol a gyermekeink járnak, az például még nem. De zártak már iskolát idéglenesen be, nem fognak vele vacakolni, megelőző jelleggel, bár érdekes, hogy az orvosok meg azt mondják, hogy elvileg a nagyon fiatal korosztály kevésbé érintett ebbe a dologba, hát itt se cicóztak vele, megfogták, azt bezárták. Ami viszont talán a gyerekeknek ilyen szempontból jó hír, hogy itthon maradhatnak, ami még jobb, hogy általában ezeket az órákat, hogyha csak nem valami nagyon speciális dolgokról van szó, akkor nem nagyon szokták bepótolni. Legalábbis a rövidebb távúakat. Tehát itt az, hogy most te szombaton bemész iskolába, be kell, március 15-e hétköznapra esett, ilyen még itt szerintem nem nagyon volt. Elnézést, egy picit eltértünk a tájról. Ellenőrzik például az iskolákban a védőoltásoknak a meglétét. Tehát kiskönyveket kérik. Hát ha nem, akkor pénzbünti. Tehát ennyire egyszerű. Most azért rámentek megint erre, bár ez a korábban is már előkerült, egy pár hónappal ezelőtt, ugye hogy a kanyaró elleni védőoltás, stb. Ugyanis ugye hát itt a németeknél ugye hogy megvan a standard protokoll, mint Magyarországon, gyakorlatilag díjmentes ugye a gyerekek részére itt is a védőoltás. Tehát lényegében aki akar, tovább adhatta, miénknek ilyen problémája nincs, a gyermekeinknek szerencsére megkaptak mindent a koruknak megfelelő védőoltást, meg ami kellett, de most már az iskolákban is ellenőrzik úgy, ahogy van. Ami még nagyon fontosnak tartottam elmondani, hogy a kormány gazdasági intézkedései a munkavérek kifizetéséhez. Ez azért fontos most megjeleníteni, mert ugye ez Magyarországon is most, talán tegnap vagy ma lett fölkapva ez a hír, de gyakorlatilag, hogy érezzétek, hogy ezt a... És itt a jelentős különbség van a két ország között, ilyen szempontban, két ország kormánya között, nem az ország között, igazából a kormánya között. Mert én szerintem, ha az embereket nézzük, akkor nincs akkora különbség. Szerintem pont mi magyarok Magyarországon is, sőt sokkal-sokkal fegyelmezettebben is tudunk dolgozni, vagy legalábbis olyan, hogy tudnánk ugyanolyan szinten dolgozni, termelni, mint itt a németek Németországban. Tehát én nem gondolnám, itt a politikai, itt a kormányzati különbségek jönnek ki, hogy a németek eleve, ugye most a csomagot azt már tennep vagy tennepről bejelentették, meg ők ezt már úgy kezelik, csak hogy az értelem kedvére, mint a 2008-as válságot.
tehát olyan szintű intézkedéseket fognak fogalmasítani, behozni, minthogyha az a válság volna. És itt a nagy különbség, hogy még a magyar miniszterelnök egy pár nappal ezelőtt bejelentette, hogy hú, akkor itt az első beteg, először az egészségre koncentráljunk, utána majd jönnek a közgazdasági dolgok, közben úgy, hogy gyakorlatilag ugye Magyarországon még igazából szerencsére a megbetegedések száma nagyon kevés. Ehhez képest itt a német kormány gyakorlatilag, hát ha mondhatjuk azt, hogy pikpak, gyakorlatilag egy az egyben már ahhoz a gazdasági válság, mint egy gazdasági válságot úgy kezeli ezt az egészet. Tehát ilyen szinten látszik, hogy ez tematikában nem szétválaszt, hogy először az egészségügye, meg az emberek, meg megvédjük, nem védik meg a németeket, itt mindenkit megvédenek. Itt, hogyha esetleg én kórházba kerülnék, vagy bármelyik családtagunk, vagy bármelyikünk, ugyanaz az ellátást kapnánk féltés elkészség, mint aki ide született. Tehát itt ilyen szinten nincsen különbség. Kifizetett a TB-t, van biztosítás, hogy ugyanazt fogod megkapni. Ha drága gyógyszert kell, kapjál, akkor azt fogod kapni. Tehát ilyen szempontból gyakorlatilag nincsenek különbségek, úgyhogy én azt gondolom, hogy igazából itt már amit lehetett, megtettek, készültek, és rajtunk múlik. Tényleg a fegyelmem múlik az, hogy itt már ugye itt is futballmeccseket zárt kapuk mögött játszanak. De ezek mind végigmennek a protokollok. Gyakorlatilag ugyanúgy nyilván ez a hétköznapi munkában még nem annyira érződik, nyilván a fertőtlenítő meg a figyelemfelhíváson kívül, de én azt gondoltam, hogy itt is elindult ez a folyamat, most azt mondták ugye, hogy hát 4-5 hónap, inkább 5-6 hónapig fog ez nagyjából eltartani, hát nem tudom mi lesz. Ez volt egy mai gyors jelentés erről az egész helyzetről, aztán, hogyha ha itt is lesz szükségállapot, vagy karantén, akkor újra jelentkezem, bár szerintem arra nem kerül sor, de elidülbe van liszt. De a Penny vedem. A Penny nem tudta rendezni a sorait nagyjából egy hét alatt. Tegnap voltam boltban, minden volt, konzervtől kezdve minden, de a lisztet azt nem tudta pótolni. Tehát igazából ez neki nagy problémát okozott. Köszönöm szépen nektek a figyelmet, úgyhogy vírusmentes további videózást kívánok nektek. Sziasztok!